Sziasztok, Ibolya vagyok. A mai kérdésünk, hogy milyen lépés lenne érdemes most megtennem a kapcsolatunk érdekében. És erre a kérdésre kaphattok most választ a cigánykártya segítségével. Tehát milyen lépés lenne érdemes most megtennem a kapcsolatunk érdekében? Mi az, amit érdemes lehet most megtenni? Hát az elengedés jött a válaszképpen, és nagyon érdekes, még itt megnéztem a pakli alján lévő kártyát is, hogy a válasz a kérdésünkre az, hogy ezt a túlzott akarást, a túlzott ragaszkodást a találkozáshoz, tehát, hogy nagyon, nagyon ráfókuszáltak egyesek most a találkozásra, akivel rezonál. Nekik az lenne az üzenet, hogy ezt a túlzott görcsös akarást, ezt most engedjék el. És itt az állandóság lapja mutatja azt, hogy érkezzenek vissza a középpontukba. Tehát az egyensúlyukat találják meg. Olyan tevékenységek formájában, amik ezt elő tudják segíteni. Ez ugye mindenkinél más lehet, tehát például tud segíteni a meditáció, a zenehallgatás, a tánc, séta, kirándulás, kinek mi az, ami segítség tud lenni, ez egyéni, de hogy érdemes egy ilyen feltöltő segítség által visszakerülni az egyensúlyunkba, találjuk meg a stabilitásunkat. Itt egyébként jön még egy olyan üzenet is, hogy esetleg néhányatoknál meg is volt beszélve találkozás, ami nem jött létre, és ez okozhatott némi csalódást, de mindenféleképpen érdemes elengedni. Ugye ez is egyébként rávilágíthatott arra, hogy mennyire ragaszkodunk a találkozásokhoz. Illetve ugye hát azért ebben benne van az irányítási kényszer, a kontroll, hogy mi kontrolláljuk a dolgokat, ami egyébként az életünkben nem mindig így van. Tehát nem mindig tudjuk befolyásolni az eseményeket, és itt jelen esetben érdemes ezt a túlzott ráfókuszálást elengedni, és egy kicsit a fókuszunkat saját magunkra visszahelyezni, a saját feltöltődésünkre, hogy megtaláljuk a belső egyensúlyunkat. És említettem, hogy érdekességképpen itt van a pakli alján az utazás lap, ami ebben az esetben azt az üzenetet hordozza számunkra, hogy amint megtaláljuk a belső stabilitásunkat, és saját magunkhoz tudunk kapcsolódni, elsősorban saját magunkkal tudunk találkozni, abban az esetben megtörténhet a közeledés, a közelítés. Úgyhogy ez lenne most az üzenet és az útmutatás számotokra. Ha szeretnétek hasonló üzeneteket, útmutatásokat, akkor iratkozzatok fel a csatornára, és ha valaki szeretne mélyebben elmerülni az önismereti utazásban,
akkor szeretettel várlak benneteket Facebookon. Facebookon van oldalam, csoportom, és a videó alján közzé fogom tenni az elérhetőségeket. Legyen nagyon szép napotok, és nagyon szép délutántestét kívánok nektek. Sziasztok!